Sziasztok! Ma megnézzük, hogy milyen hibákat követhetsz el a Unitlink biztosítással. Arról, hogy mit kell tudnod magáról a Unitlink életbiztosításról, itt találsz egy videót. Ma olyan hibákról lesz szó, amelyeket már sokan elkövettek, és neked kifejezetten sokba kerülhetnek. A legelső hiba, hogy kellő utánajárás nélkül bárkinek adsz a véleményére. Nem csak akkor hallgatsz az illetőre, ha ért hozzá, hanem akkor is hallgatsz rá, hogyha soha egyetlen betűt se olvasottál, csak hallott valahonnan valamit. Mivel a Unitlink biztosítás már régóta létezik, így akár a neten, akár személyes tapasztalat útján lehet, hogy te magad is találkoztál már vele. Hallani olyan véleményeket, hogy egyáltalán senkinek sem javasolják a befektetési egységhez kötött életbiztosítást, mert abból jól nem szállhatsz ki. Tény és való, hogy ha szakértelem nélkül a legelső szembe jövő opciót megkötöd, és azt sem jól használod, akkor garantált a bukás. Igaz lehet ez akkor is, hogyha valaki olyanra hallgatva kötöd meg a szerződést, aki nem ért hozzá, és ígér neked fűt, fát, vadvirágot, csak írd már alá. Ez előfordulhat olyankor, amikor valaki egy értékesítő hálózatba regisztrál, tegnap még valami teljesen más munkája volt, ma meg már pénzügyi tanácsot oszt teljesítménybérért. Gondolj bele, hogy ha rád bíznának egy olyan munkát, amire érdemben egyáltalán nem vagy kiképezve, abból mi jönne össze. Mondjuk te egy énektanár vagy, részt vennél egy egész hétvégés képzésen, és utána adott a feladat, hogy építs fel egy házat. Ugyanez igaz a pénzügyekben is. Szerencsére a Magyar Nemzeti Bank komoly erőfeszítéseket tesz annak érdekében, hogy megszűnjön az a jelenség, hogy valaki csak a saját használatásra kössön az ügyfél kárára szerződést, és ezen irányú munkájuknak az eredménye is látszik. Mielőtt azt gondolnád, hogy akkor hagyjuk az értékesítési hálózatokat, nem a hálózattal, hanem az értékesítő személyével tud probléma lenni. Elvégre a viszonylag nagy fluktuáció miatt a pénzintézetek sem feltétlenül képzik túl az értékesítőiket. Miért is képeznek ki bárki profivá tömegével munkatársakat, ha így is kötnek, és lehet, hogy jövő hónaptól meg már a konkurenciánál dolgoznak. Mindenhol mindenki megkapja a törvényi minimum szerinti képzést, de remélem sejted, hogy ez közel sem a lehetőségek teteje. Így megfelelően válaszd ki azt a személyt, akinél aláírsz. Az eddig elhangzottakból kifolyólag láttam én már pénzintézetnél megkötött szerződést, amely 17 év után sem volt annál az összegnél, amelyet elhelyeztek rajta. Azaz, egy malacpersejjel sokkal jobban járt volna az ügyfél. És láttam olyat is, amelyet hálózaton keresztül indítottak folyamatos díjasként, és 3 év után pozitív volt. Nyilván ezek extrém példák, de létező jelenség. Így meggyőződésem, hogy nincs olyan, hogy egy adott terméktípus rossz úgy, ahogy van. Olyan már lehet, hogy nem a legelőnyösebb a te számodra, vagy éppen a lehetőség ott van a termékben, csak tudnod kell jól használni. Épp ezért elzárkózás helyett inkább tájékozódj. Mivel két hasonló termék között is nagy különbség van, ha kéred segítünk. Kapcsolatfelvételhez linket a leírásban találsz. Természetesen mondhatod, hogy megoldod a szerződés kezelését önállóan, nem kell segítség, vagy éppen valaki másra támaszkodsz. Ekkor jogosan merülhet fel benned a kérdés, hogy mondd-e fel a szerződésedet, ha azt mondják, hogy rosszul áll. És ezzel el is érkeztünk a második hibához, amikor az egyéb lehetőségeid megvizsgálása nélkül azonnal felmondod a szerződést. Arra, hogy mondd-e fel vagy se, nincs egyértelmű igen vagy nem válasz. Attól függ, hogy helyette mit kínálnak. Ha a meglévő szerződésed csak kevesebbet hoz, vagy időszakosan rosszabb a hozama, mint amit gondolnál, attól még közel sem muszáj felmondanod egy hosszú távú konstrukciót. Főleg úgy, hogyha helyette nincs semmi más. Vagy esetleg csak egy pont ugyanolyan másik. Elvégre itt a megtakarítási szokás többet fog neked hozni, mint az, hogy felmondod. Ekkor nézd meg azt is, hogy miért várod azt a hozamot, amit éppen vársz. Lehet a termék jó, csak téged tájékoztattak félre. Vagy minden stimmel, csak nem a számodra megfelelő eszközalapot választottad, és ezzel visszafogod a lehetőségeket. Láttam olyat, hogy az első 2-3 év, tehát a legköltségesebb szakasz után kereste meg az ügyintéző az ügyfelet, hogy mégsem olyan jó az a szerződés, díjmentesítse, kössön másikat. Ekkor az ügyfél már befizetett annyi díjat, hogy az ügyintézőtől ne vonják vissza a jutalékot, és felvette a következő szerződésre is a pénzt. Amikor az ügyfél bejött hozzám, behozta az összes szerződését, ami családi szinten 10-15 darab szerződést jelentett, hogy nézzem át. Talán kitalálhattad, eredménye nem sok lett, mert hogy mindig megjelent az értékesítő 3 év után, így az ügyfél csak addig jutott, hogy a költségeket kifizette. A Unitlink életbiztosításról szóló részben volt szó arról, hogy mi a különbség az aktuális érték, a befizetett összeg és a visszavásárlási érték között.
A 2017. január 1 előtt indult szerződéseknél visszavásárlásnál elszámolta feléd a biztosító a még fel nem számolt költségeket. Láttam már rá példát, hogy új szerződés reményében az értékesítő nem a befizetett összeghez nézve viszonyította az elért eredményt, hanem a visszavásárlási értéket és az aktuális értéket lobogtatta. Talán kitaláltad már, hogy itt közel sem megfelelő adatok alapján akart döntést hozatni. Az iménti 3 esetben rossz tanács a szerződés felmondása, mert nem érsz el vele nagyobb eredményt. Akkor viszont mindenképpen elgondolkodnék egy új szerződés indításán, hogyha a hozamai semmilyen távol sem érik utol a TKM értéket. Elvégre ebben az esetben nem, hogy nem nyersz a megtakarítási szokásoddal, hanem kifejezetten veszítesz vele. Máshol viszont dolgozhatna a pénzed. Másik érv lehet egy meglévő szerződés cseréjére, ha a felkínált új szerződés ténylegesen többet tud a régihez képest. Így lehet, hogy lesz egy költségesebb szakasz, de hosszú távon jobban jársz vele. A harmadik hiba, ha teljesen kizárod, mint befektetési lehetőséget. Valószínűleg benned is felmerült már a kérdés, hogy miért kell neked hosszú távú befektetés, és miért pont Unit-Linked? Ha egy nagyon elnagyolt pénzügyi tervet készítesz arról, hogy az életedben mikor mennyi pénzzel kell rendelkezned, akár gyermek felnevelésére, akár nyugdíjra, saját házra, bármire, és ezeket visszaosztod azzal az időtávval, ami még hátra van, akkor megkapod azt az összeget, amit a párnacihában kellene ezekhez félretenned. Ez az összeg általában a legtöbb embernél lényegesen magasabb, mint amennyit saját maga is félre tudna tenni. Így szükség van befektetésre, amelynek a hozamaiból a hiányzó részt pótolni lehet. Ahhoz viszont, hogy a pénz ténylegesen dolgozni tudjon, hosszú távon kell gondolkodnod. Ez segítik elő a kamatadó által előírt időtávok is, mintegy jutalmazva azokat, akik ezt megteszik. Hosszú távon a Unit-Linked mellett értékpapírszámlán keresztül is befektethetsz, a kettő nem zárja ki egymást, mindössze néhány tulajdonságában tér el. Az értékpapírszámlán keresztül ugyan elérhetőek egyedi értékpapírok is, kiválasztásukhoz, azaz, hogy mikor és melyiket vedd meg és melyiket add el, szakértelem szükséges. Az emberek többsége viszont nem rendelkezik ezzel, így számukra a befektetési alapok és a biztosító által ezekből összeállított mintaportfóliók egyfajta biztonsági faktort is jelentenek. Ez persze csak akkor igaz, hogyha megfelelő, számodra is testhez álló módot választod ki. Ebben tudunk neked segíteni, kérj egy visszahívást az időpontegyeztetéshez a leírásban található linken. Egy Unit-Linked biztosítás hosszú távra indul, így kötelező része az igényfelmérés. Ekkor legalább nagyjából képbe kerülsz azzal, hogy mégis minek akarod ezt elindítani. Így a saját kockázati szintednek, az időtávnak és egyéb lehetőségeidnek megfelelő szerződést nagyobb eséllyel fogod tudni kiválasztani. Egy folyamatos díjas Unit-Linked szerződésnek megvan az az előnye, hogy rendszeresen fizetsz be akár egy viszonylag kisebb összeget, és ezzel építed a saját tőkédet. Ezáltal egy szokást is segít kialakítani, azaz azt, hogy ne éld fel a teljes vagyonodat a jelenben. A befizetett összeget az előre megadott helyre befektetik, így ha azt szeretnéd, neked csak az utalásról kell gondoskodnod. Értékpapírszámlán erre nem sok lehetőséged van, így az egy kissé nagyobb odafigyelést igényel. Így a válasz nagyon egyszerű arra a kérdésre, hogy miért kell befektetés és hogy kellene neked Unit-Linked. A befektetésre, főleg a hosszú távú befektetésre a saját pénzügyi biztonságod érdekében van szükséged, és ez független tud lenni a befektetés formájától. Ha magad szeretnéd kezelni tapasztalat nélkül a saját befektetésedet, akkor alapvető ismeretek nélkül nincs túl sok esélyed arra, hogy ezt jól végezd. Ezek nélkül a pénzügyi-gazdasági ismeretek nélkül pénzügyi tanácsadóra van szükséged, csak nem mindegy, hogy melyiket választod. Ha értesz hozzá, vagy megvan mögötted az a privát bankári háttér, akik a megfelelő elemzések után olyan tanáccsal látnak el, amelyből nagyobb hasznod van, mint a Unit-Linked biztosításnál, akkor nincs feltétlenül szükséged az életbiztosításra. Ha nem szeretnél rendszeresen értékpapírokkal foglalkozni, de eredményt is szeretnél elérni, mindezt akár kisebb összegek rendszeres befizetésével, akkor már számodra inkább a Unit-Linked biztosítás a testhez álló. Főleg akkor, hogyha az életbiztosítási jogviszonyhoz kapcsolódó egyéb szolgáltatásokat is szeretnéd igénybe venni. A számodra is megfelelő Unit-Linked kiválasztása viszont nem feltétlenül egyszerű feladat. Így el is érkeztünk a negyedik hibához. Unit-Linked és Unit-Linked között is komoly eltérések vannak, mivel ezek még mindig eléggé összetett pénzügyi konstrukciók ahhoz, hogy ne legyen feltétlenül jó ötlet csupán a kalkulátorokra támaszkodni. Mi is a probléma a befektetési egységhez kötött biztosítások netes kalkulátoraival? Természetes igény a részedről, hogyha szeretnéd aláírás előtt a számodra legjobb Unit-Linked biztosítást kiválasztani.
Sokan sokféle kalkulátort alkottak már meg, ezek közül léteznek olyanok, amik általánosságban mutatnak egy képet, és vannak, amik arra az egy adott termékre, vagy akár termékmódozatra vannak fejlesztve. Az általános kalkulátorok esetében elmondható, hogy többségük vagy azt a terméket hozza ki legjobb befektetési egységhez kötött biztosításnak, ami a fejlesztő számára a legjobb, vagy a legalacsonyabb TKM-mel rendelkezőt. Bár lehet olyan, hogy számodra is az a legjobb, de közel sem biztos. A legalacsonyabb TKM érték figyelése ugyan fontos, de nem ez az egyetlen tulajdonsága a szerződésnek. Erről a TKM-ről szóló részben már volt szó, a videót itt tudod elérni. Dióhéjban erről annyit, hogy itt nem feltétlenül a biztosító haszna lesz ettől kevesebb, lehet, hogy az alapkezelési költséget fogja vissza. Ahogy a képen is látod, az alacsony alapkezelési költség jól hangzik, de általában alacsonyabb hozam lehetőséget is takar. Egy alacsonyabb hozamból pedig lehet, hogy sokkal nehezebb kifizetned az alacsony TKM értéket, mint egy magasabb elért hozamból egy pár 10%-kal magasabb költséget. A termékspecifikus kalkulátorok már egy fokkal jobbak, itt ugyanis annak az egy adott módozatnak a tudását kell prezentálni a lehető leghitelesebben, amiről éppen szól. Más kérdés, hogy ezt nem mindenhol tudod elérni, így a választásodat nem feltétlenül könnyíti meg. Nézzük meg, hogy hol csúszhat félre egy kalkulátor. Pontos kalkulációt alkotni ebben a témakörben nem is annyira egyszerű. Egy gépjármű felelősségbiztosításnál már megszokhattad, hogy van néhány alapadat, amiket megadsz, és a következő éves díjadat fillére, forintra ki lehet vele számolni. A unit-link biztosítás viszont jellemzően nem egyetlen évre kötöd, hanem akár évtizedekre. Így szinte lehetetlen megmondani, hogy a következő akár csak 10 éven belül mely eszközalapba fogod irányítani a pénzedet. Hogyan fog alakulni ezen alapok árfolyama? Fogsz-e a díjadon módosítani? Akár díjemeléssel, akár díjcsökkentéssel. Fogod-e szüneteltetni a befektetésedet? Lesz-e, és ha igen, akkor mikor és hogyan, amikor az eseti számládat is használod? Fogsz-e belőle akár részlegesen visszavásárolni? Mivel ezeket nem lehet előre megmondani, így maradnak a sarokszámok és a nagy általánosságok, hogy ha minden jól megy, akkor nagyjából ez és ez várható. Az 5. hiba lehetőség, amikor teljesen kicsontozod a folyamatos díjas terméket, azaz véletlenül sem arra használod, amire kötötted. Az első 3 év mindenhol kötöttségekkel jár, ekkor sem szüneteltetni nem tudod a befizetést, sem díjat csökkenteni nem tudsz, legfeljebb felmondhatod a szerződést, azt is csak komoly veszteségek árán. A 3. év után tud ténylegesen dolgozni a számla, amikor már kevesebb költséget vonnak le belőle. Ám ha te csak annyira emlékszel a tanácsadói beszélgetésből, hogy 3 év után itt a Kánaán is mindent lehet, akkor kellemetlen meglepetések érhetnek. Mielőtt azt mondanád, hogy nem mondtak el minden fontos információt a szerződéskötés előtt, hadd tegyem hozzá, hogy tény és való, van ilyen eset. Arról viszont ne feledkezz meg, hogy te is emberből vagy, és én magam is láttam több olyan esetet, amikor az egyetlen probléma az volt, hogy eltelt pár év. És emiatt az ügyfél nem emlékezett arra, hogy mit írt alá és mit beszéltek meg. Ha nincs meg a pénzügyi fegyelmed, hogy folyamatosan fizesd, akkor köss inkább egy összegű megoldást, ami nagyobb rugalmasságot ad számodra. A 6. hiba lehetőség, amikor egyáltalán nem figyelsz rá éveken át. Tudom, hogy ha nincs, aki segít, akkor frusztráló lehet, és hamarabb tanulnál meg kínaiul is, mint sem megértsd a leírások alapján, hogy mi a különbség egy részvény-ETF és egy tőkevédett alap között. A végeredmény viszont a tied lesz, és ha egyrészt nem igazítod a kiválasztott eszközalapokat a saját pénzügyi kockázatvállalási szintekhez, illetve céljaidhoz és időtávodhoz, akkor ténylegesen nagy az esély, hogy rossz ízzel gondolsz vissza a unit-link biztosításodra. A 7. pont, amikor pánikolsz, és egy piaci zuhanást követően eladsz mindent. Ez már nem tipikusan unit-link hiba, hanem igaz ez minden más befektetésre is. Ez jellemzően a kisbefektetők hibája szokott lenni, amikor még nincs szükség a pénzre, mert lejáratig van még 10 év, de visszavásárolják, mert esett az árfolyama. Mivel a unit-link biztosításon belül nem valószínű, hogy valaha is találkoznál tőkeáttétellel, így megnyugodhatsz. Olyan helyzet nem fog előfordulni, hogy egy árfolyam zuhanás után még tőled várnak akár milliókat ahhoz, hogy nullát érjen a szerződésed. Egy befektetés viszont teljesen másképpen működik, mint egy banki lekötés. Hozzá kell szoknod, hogy itt van olyan, hogy lefele. Hozzáteszem, hogy a bankban is, csak ott talán ennyire nem szembeötlő. Ott az infláció fogja a lefele irányt elintézni. Remélem tetszett ez a rész, ha igen, akkor iratkozz fel a csatornára, hogy elsőként kapjál hírt a frissítésekről.